színek használata a vizuális művészetekben az egyik, ha nem a legfontosabb tényező. Megfelelő színek alkalmazásával befolyásolhatjuk a hangulatot, az atmoszférát, harmóniát vagy diszharmóniát teremthetünk, illetve vezethetjük a nézők, a befogadók tekintetét. Ehhez elengedhetetlen, hogy értsük a színek működését. De miért is fontos ez számunkra? Miért van ilyen nagy jelentősége a színeknek? Mikor milyen színeket használjunk, és milyen színek harmonizálnak egymással? Nos, ezekre a kérdésekre keressük ma a választ. A tudás, a különböző alapismeretek felfedezése és elsajátítása irányítást ad a kezünkbe nem csak a kép felett, hanem ezáltal a néző, a befogadó felett is. Úgy kontrollálhatjuk és befolyásolhatjuk őt, hogy észre sem veszi. A színek képesek mentális és fiziológiai változásokat elindítani bennünk, anélkül, hogy különösebben tudatában lennénk. Ez egy erős eszköze lehet annak, hogy harmóniát teremtsünk vagy feszültséget keltsünk, vagy felhívjuk a néző figyelmét egy vizuálisan kulcsfontosságú elemre. A legnagyobb vizuális alkotók munkájában, legyenek ők akár cinematográfusok, 3D-s animátorok, fotográfusok vagy grafikusok, semmi sem véletlen. Legyen az akár a millimétereken múló kompozíció, vagy az árnyalatokon múló színharmónia. Egy erős, vörös szín bizonyítottan képes megnövelni a vérnyomásunkat, míg a kék szín biztos és nyugtató hatással bír. Néhány színt automatikusan hozzárendelünk bizonyos helyekhez, színterekhez, míg megint mások például egy adott korszakhoz élenek, vagy pont az időváltozását segítenek kihangsúlyozni. A nagy filmes stúdióknál vannak emberek, akik arra szakosodtak, hogy a rendezővel és a cinematográfussal kitalált hangulatokat egy-egy jelenethez megalkossák. Ők a production designerek, és gyakran egy egész art department dolgozik azon, hogy a falak, a bútorok, a ruhák, a virágok, a lámpák, stb. Mind segítsék az adott hangulat kialakítását, és hogy a későbbiekben megkönnyítsék a colorist és az editor munkáját. Azonban a legtöbb szabadúszó alkotónak nincs a háta mögött sem egy art department, sem egy production designer, ilyenkor pedig nem árt tisztában lenni a legalapabb, sőt akár összetettebb, komplex fogalmakkal és teóriákkal is. Már elhangzott, hogy a színek megfelelő használata segít vezetni a befogadó tekintetét, sőt, legjobb esetben ténylegesen irányítja is azt. A színek megmutatják nekünk, mi lényeges egy képen, és mi nem. Segítenek elmondani egy történetet, és megfelelő hangulatot kölcsönöznek a képnek. Azonban, ha helytelenül használjuk őket, a néző elveszettnek érzi magát, nem tudja, mire kéne összpontosítania, feszült lesz és irritált. Persze lehet, hogy a hatás, amit el akarunk érni, pont a zsúfoltság, az őrület, az érzékszerveink túlterhelése. Azonban, ahogy egy film megköveteli a sztori különböző jelenetein végigvitt történetívet, a sztori árkot, ugyanúgy követelik meg az egyes jelenetek az egymástól eltérő, de mégis egymásra épülő vizuális hangulatbeli változásokat. A színekkel folytatott munkák során figyelembe kell vennünk azok egymáshoz való viszonyát, hiszen a környező színek függvényében különbözőképpen érzékeljük őket. Máshogy mutat a vörös-kék mellett, és máshogy zöld mellett. Illetve a sárgának is más az intenzitása fekete, illetve fehér háttér előtt. A vizuális művészetekben a színekkel kapcsolatos legnagyobb dilemma az, hogy összhatásokat harmonikusnak érzékeljük-e. A színek reakciók egész sorát váltják ki belőlünk, mind fiziológiai, mind érzelmi értelemben. Noha nem fordítunk figyelmet ezen vizuális élmények vagy preferenciák vizsgálatára, mégis érezzük, hogy egy kép működik-e vagy sem. Lényegében a színeken állhat vagy bukhat a képünk. A nap folyamán színek, árnyalatok milliárdjai özönlik el a szemünket. Azonban agyunk úgy van beprogramozva, hogy a kisebb eltéréseket, melyet a fény túltengése vagy hiánya okoz, figyelmen kívül hagyjuk. Így, ha munkára kerül a sor, nehéz az elménkre hagyatkozni, hogyan is alakítsuk a színeket. Gyermekkorunkban a színeket a legegyszerűbb valójukban tanultuk. Piros, kék, sárga, stb.
De ha ezeket a nyers színeket használtuk kizárólag önmagukban, hamar rájöhettünk, hogy a végeredmény kevésbé lett esztétikus. Na persze ez lehet nem csak a színeken múlott. De miért van ez így? Színárnyalat, szaturáció és érték. Ezért. Színárnyalatra gondolnak az emberek, amikor általánosságban a színekről beszélnek. A színárnyalat, angolul hue, a színkerék vagy color wheel egy adott szegmense. A látható fény különböző hullámhosszait jeleníti meg azonos amplitúdóval. Tehát színárnyalatok. Következő. Szaturáció. A szaturáció egy-egy szín intenzitását, szakszóval telítettségét jelenti. Angolul saturation vagy chroma. Minél nagyobb egy színnek a telítettsége, annál szaturáltabb, tehát rikító. Végül az érték vagy tónus. Angolul value vagy tone. Egy szín fényességét vagy sötétségét hivatott kifejezni. A szín telítettsége ettől nem változik, csupán sötétebb vagy világosabb lesz. Az érték reprezentálja egy képen a fények és árnyékok játékát. A modern digitális világban imádjuk érezni a színeket. Hála az Instagramnak és a hozzá hasonló szoftvereknek bárki könnyedén eltolhatja egy kép színeit, túlszaturálhatja azt, megváltoztathatja a hangulatot, sok esetben pedig megnehezíti vele az egyébként sem könnyű befogadást. Persze vannak kivételek is, melyek mégis megkönnyítik valamelyest az amatőr fotósok és cinematográfusok dolgát, hiszen így utómunkában el lehet érni egy összhangot a képen, megszabadulni a nyersen felvett színkavalkádoktól, anélkül, hogy ehhez különböző valós szűrőket, valós fényelést, vagy bármi drágábbat vagy bonyolultabbat használtak volna. Ilyen például a Magic Bullet Mojo nevű programja, mely Hollywood szintű képeket ígér, mondani se kell, hogy általában kevesebb, mint több sikerrel. Ugyanis az emberek sokszor elfelejtik, hogy a korábban felvett képek minősége és színei a meghatározóak, nem pedig az, hogy egy adott szoftver az árnyékokat kékesre festi, a főfényeket pedig sárgára. Ráadásul nem biztos, hogy ezek a módosított színek egy adott téma vagy jelenet hangulatához passzolnak. Telefonjaink, fényképezőink, tévéink imádják túlszaturálni a képeket, megmutatni, hogy milyen élénk képet tudnak csinálni. A kezdő fotósok és operatőrök is szeretnek élénk színekkel dolgozni, hiszen úgy gondolják, hogy a végeredmény sokkal szebb és érdekesebb lesz. Persze mondanom sem kell, hogy ez nincs mindig így, sőt általában nincs így. A nagy telítettségű képek nem csak unrealisztikusnak tűnnek, hanem a szemünket sem hagyják pihenni sehol. Ez pedig igazán fontos lenne egy képen. Szóval, ha a következő képeket sokáig, folytonosan néznénk, minden bizonnyal irritálónak találnánk egy idő után. A deszaturált, vagyis kevésbé telített részek egy képen tehát rendkívül fontosak. Persze ez nem jelenti azt, hogy minden erős, élénk szín rossz és kártékony lenne. Ezen a képben például a szemeink egyből a háttérben lévő vörös naplementére és hegyekre összpontosítanak. Ezt az alkotója szándékosan alkotta meg így. Tehát ezt használhatjuk úgy, mint a kompozíció egy alkotó elemét. A szemeink oda-vissza ugrálnak a felhők narancsos fodrai, a hegyvonulat végei és a középtérben lévő lovasok között. Történetmesélésre pedig az egyik legalkalmasabb, filmesek és fotósok erre használják a legtöbbet. És tudjátok még ki szokott vöröset hordani? Legalábbis fehéren kívül. Pontosan, Jézus! Jézus legtöbbször, ha nem fehérben, akkor pirosban van, vagy legalábbis ruhája jelentős része piros. A festők, csak úgy, ahogy majd mi is fogjuk a későbbiekben, arra használták az élénk piros színt, hogy a nézők figyelmét a főszereplőre, jelen esetben Jézusra összpontosítsák, valamint, hogy erősebbnek, hatalmasabbnak tüntessék fel. A színek ugyanis képesek tulajdonságokkal felruházni viselőjüket. Persze Jézus nem a dű vezérelte, és veszélyes sem volt, a rajta lévő vörös az erőt, a vágyat, a bátorságot, a szenvedélyt és az eltökéltséget volt hivatott hangsúlyozni. Ahogy említettem, a szaturáció, valamint a kontraszt képes befolyásolni egy kép hangulatát. Ha megfigyelitek az Up, magyarul Fel című animációs film képkockáit, láthatjátok, hogy mi a különbség akkor, amikor a karakterünk szomorú, és amikor vidám. A főhős fiatalkora tele van szépséggel és boldogsággal. Színes és izgalmas. Később ez szomorúságba, letargiába megy át. És ez azonnal látszódik is a színeken. Átváltoznak telítetlen, fakó tónusokba. Sok szürke, sok barna. Ha megnézitek a képet, olyan,
mintha gyakorlatilag nem is lennének benne átlag értelembe vett színek. A rossz pillanatokban minden szín eltűnik az életből, a sivárságot a szó szerinti szürkeséggel érzékeltetik az alkotók. Egy kis haloványkék, fehér és szürkésbarna, de mindegyik deszaturált. Ez hivatott éreztetni a hidegséget, a depressziót, a magányosságot, amit a szereplők megtapasztalnak. Majd, amikor visszatér főhősünkbe az élet, új erőre kap, nekivág az izgalmaknak, melyekre oly régóta vágyott, a színek ismét megjelennek. Még egy jó példa a Coraline című animációs film. Coraline valós élete szürke, unalmas. Izgalomra vágyik, kalandra, figyelemre. Mivel elköltöztek, a barátai már nincsenek vele, szülei pedig elhanyagolják. Ő tele van energiával, kíváncsisággal, de a körülötte lévő világ túl monoton számára. Ez mind megjelenik a képeken. Ő élénk ruhákban van, a körülötte lévő dolgok pedig mind barnás-zöldes szürke színűek. Amikor azonban felfedezi a pici rejtekajtót, ami egy másik világba vezet, rájön, hogy ez az új világ mennyivel érdekesebb és szórakoztató, szó szerint és átvitt értelemben is színesebb. Animációs filmekben jobban megfigyelhetők ezek, egyrészt a készítők nagyobb alkotói eszközei és szabadsága miatt, másrészt mivel a túl- vagy alulszaturált képeket is könnyebben befogadjuk, hiszen elve nem élő szereplőket, valós tárgyakat vagy helyszíneket látunk. Ez mind megfigyelhető még a Hihetetlen családban, vagy, hogy egy élőszereplős filmet is mondjak, a Matrixban, a Vágy és vezeklésben, a Felhőatlaszban és még sok másban is. A színeknek nagyon erős hangulati hatása van, és Hollywoodban ezzel tisztában is vannak, és nagyon körültekintően járnak el a színekkel kapcsolatban. De ez ugyanúgy megfigyelhető a videójátékokban is. Call of Duty, Medal of Honor, a végtelenségig deszaturáltak és stilizáltak. Az erős atmoszférikus hatás eléréséért gyakran csak egy-két színt használnak, melyek általában monokróm sárgák, narancsok vagy zöldek. A GDC-n adott prezentációjában Grant Duncan, a Hello Games art direktora, aki a No Man's Sky kinézetén dolgozott 4 évig, elmondta, hogyan volt szükség megtanítani a szoftvert a színelméletre, a különböző színek harmonikus kombinációjára. A játék ugyanis procedurálisan, tehát alprogramok és előre meghatározott szabályok szerint kikalkulált módon hozza létre a világokat, pontosabban a bolygókat. Mind a 18 quintillion gintillion bolygó egyedi és különböző. Azonban a rajta megjelenő színek, legyen ez akár egy bizonyos fajta állaté vagy növényeké, köveké vagy felhőké, mindegy bizonyos rendszer alapján kerülnek kivitelezésre. Ez pedig nem más, mint a színharmónia. Noha minden véletlenszerűen generált, nincsenek véletlen színek, hiszen ez csak elvenne az élményből és kizökkenteni a játékost. Ezért előre meghatározott színpaletták alapján kapják a különböző dolgok a színeiket.